Sziasztok, sziasztok! Eszembe jutott, hát, hogy nekem múltkor vettünk, tudjátok, egy amerikai fánkos port, hát meg kéne csinálni itt a farsang, itt a bár, keringőzik a kanál. Van az amerikai fánknak a poruk, azt írja, hogy bele kell önteni a tasak tartmányt egy magas falu keverőtálba öntjük meg, hozzáadjuk a tejet, egy lágy margant és tojás, tojást. A konyhai robotgéppel jó, de nekem nincsen dagasztom, úgyhogy ez kézzel lesz, de beleszól. Upszika, kíváncsiak, milyen lesz. Azt írja ez a kis okos, hogy egy darab MS tojást teszünk bele. Ez 8 adag lesz ebből, ha minden igaz, és jól csinálunk mindent. Jön a kis tejecske. 100 milli minden, tejecske. Igen, nekem nincsen dagasztógépem, de először szerintem megcsinál. Igen, egy másik géppel kéne, hogy robotgéppel egy kicsit, és utána meg kézzel átgyúrom, és akkor én vagyok a dagasztó, az én kezem. 50 g lágy margarint írja, viszont nekem most nincsen lágy margarinom, ezért szépen betesszük a mikróba egy picit. Én a hétvégén is ráncok, elmondom nektek őszintén, hogy én nagyon punyattam, de ezt láttátok is, nem töltöttem fel videót, ne haragudjatok. Kicsit elfáradtam, szombaton jó gyógyult, akkor túráztam Pajtival. Vasárnap mit csináltam? Most elmondom nektek, mit csináltam. Semmit. Feküdtem, úgy voltam vele, hogy kell egy ilyen nap, amikor semmit nem csinálok, nem csinálom azt, hogy 2 óráig sétálok a kutyával, leviszem, kötelességem levinni természetesen, de most ilyen kis szabadságot vettem, tévéztem, sorozasztom, Pajtival labdáztam. Mindegy, a lány margarin, már sípol is a mikro. Nem akarom melegen beleönteni a margarint. Hoppá. Egyébként, srácok, az első ilyen farsangi beöltözésem, arra tisztán emlékszem, Pikachu-nak, akkor még nagy volt a Pikachu érdeklődés mindenkinek. Hát akkoriban van az a Pikachu mese, az mindenkinél ott volt szerintem. És én Pikachu-nak öltöztem, később már az intézetbe, srácok, akkor már ugye a 2010-es való világ indult, és a csoporttal beöltöztünk való világos showmeneknek, mert mit tudom én, és akkor én voltam a menő. És ilyen kiszavazásokat csináltunk, élveztem, úgyhogy mi jó kis tésztát csináltunk. Szerintem öltözzetek be, nem foglalkozzatok azzal ki, mint gondol. Ez egy élmény. Nem nézel ki jól? Semmi baj, ez egy élmény, menjél. Vegyetek részt minden sulis programon, mert ez később. Most még nem, mert most csak azt mondod, hogy nem, meg kimaradok, semmi baj. Ne. Majd utána lesz, mikor megbánja az ember, hogy nem mentem, hallgatja többieket, hogy milyen jó volt. Ez ebből a osztályos beöltözésebből, sulis beöltözésebből nem maradj ki, mert nem akkor lesz nagy élmény. Majd később jössz rám, na, visszaemlékszel, ó, de jó volt. Na, srácok, kaptunk egy szép tésztát, egy light tészta, nem kemény, ez ennyire pont jó is. Így kivesszük, és akkor szépen mindjárt 1 centi vastagságra nyújtjuk. Kicsit átdolgozzuk, mégis jó lesz. Itt letakartam, te ezt majd eldöntöd magadnak, hogy letakarod, vagy egyből nekiállsz dolgozni vele. Én egy picit hagyom, nem sok ideig hagyom egy kicsit. Azért mégiscsak egy tésztáról beszélünk. Így. Közben előkészítettem ezt. Nekem ez van most, tehát mindegy, ez nagy fánk lesz. Én picit akartam, de nincsen, hogy szúrjam ki pohárral. Kicsiket kéne, az jó, gusztusos, jól néz ki, mutatósabb. Tudom, hogy kinek a mamája vagy anyukája csinálta úgy, emlékeztem, amikor nem volt nyújtófa vagy valami. Én legalábbis, mama, meg anyám is, még amikor családban nem otthon voltam. Mindig, ha ma nem volt otthon dúró deszka, vagy igen, deszka, meg ez a henger, akkor mindig így dújtották a tésztát, vagy ebben a felével lyukasztották ki bármilyen tésztát, amit éppen csináltak. Emlékeztek erre? Nem tudom, aki falusi, az biztos tudja, hogy mama vidéken így csinálta mindig. Kicsi szíve a pályának se elme. Na, srácok, közben elkészülünk a munkára is. Belünk a táskába, elő kell készülnünk, hát menni kell dolgozni. Én ebben az esős időben nagyon remélem, hogy megúszom, gyorsan ki tudom szórni,
És képzeljétek el, hogy közben elkezdtem gondolkozni, mert szükségem van. Szeretném elérni, szeretnék valamit elérni. Például most a videózásban szeretném elérni, telefont kell váltanom, mert nem jó, nem bírja a telefonom, újat kell vennem sajnos. De szeretnék ilyen kicsit ilyen stúdiósabbra bealakítanom, ahol tudok beszélgetni, ahol tudok reagálni, és ez mind pénzkez, és azon gondolkoztam, hogy most még egy állást kéne keresni, legalábbis addig még nem kezdek el tanulni, mert nem mehet a tanulás rovására, viszont közel el is akarom érni azt, amit szeretnék, kitűztem, csak ez meg egy pénzkérdés, és szeretnék lehet vállalni még egy ilyen új szórólapos, vagy akár tudjátok, mint gondolkoztam? Most lehet, hogy fogtok nevetni. Lépcsőházi takarító. Nem tudom, mi kell hozzá, vagy ez hol lehet. Én szívesen pucolom a kukán, én szívesen felmosom a lépcsőt, én el vagyok, az is kis plusz pénz, nem? Mindenkinek jó jön a pénz, nekem is olyan nyilván. És akkor én most így nagyon elkezdtem azt kutatni. Én szívesen lennék ilyen társasházi valami takarító, nem tudom, hogy nevezik. Nem szégyellem a takarító. Én annak idején Ausztriában is ugyanazt csináltam, amikor elején kimentem. Takarítottam a WC-t el, hogy hiába szakácsként vettem föl. Ha munka nem büdös, és úgy vagy sikeres, hogyha minden munkához tényleg úgy állsz hozzá, hogy megcsinálod, letudod, ez is csak egy munka, és kész. Előveszem ezt a serpenyőmet, én ebben fogom megcsinálni a fánkot. Ezt az olajat föl is használom, így ennyi. Föl kell forrósítani, de előtte kiszaggatjuk a tésztát. A tésztánk ide kiemelem, akkor elkezdjük, erre fogom előtte kiszaggatni, mindjárt jövök vissza. Forrós megoldással szaggatom ki a tésztánkat. Milyen a magyar találékony, ugye? Ez a jó magyarokban, találékonyok vagyunk. Én ezt a lukat úgy oldom meg, hogy nekem van ez a ilyen, tudjátok ki, ezek a nem jó kivilágít, nem most látod? Tudjátok, ilyen mi zsákba való. És kinyom a lukat. Itt van a tésztánk, minden fölmelegszik az olajunk közben, a márki elmegy elmosogatni, mert valakinek azt is kell, mindjárt jövök. Szerintem már lassan, már eléggé meleg lesz az olaj, be fogjuk helyezni. Igen, már működik. Kis pánkjaink sülnek. Ezek az embereknek tudom ajánlani, akik nem tudnak ilyen tésztát összerakni maguktól, ami nincs semmi gond. Vagy otthon, vagy a suléba oldalában gyorsan kell valami fánkot csinálni. Összeöntöd egy darab tojás, összedolgod, kiszaggatod, azt csókolom, és szépen lehet díszteni akár csokoládéval, vagy valamivel. Mindjárt mutatom az első adagot, gyönyörű szép. Kis táblacsokit tettünk az emlékbe, fölolvasztunk gőzön. Nekem van itthon tejcsoki, meg van itthon étcsokoládim, vegyesen csinálom, de csináltad fehér csokival, puncsal, bármivel, ami ízlés szerint csináljátok meg. Mellett óvatosan elkezdem letakarítani a főzőlapomat. Rend a lelke mindennek. Mert ugye nekem is azt tanította annak idején a oktatom, nem az a jó szakács, aki finoman főz, nem az, aki lehozza a csillagot, hanem az, aki maga körül rendet tud tartani, miközben főz. Ennyi. Emártottam a csokiba és egy kis cukorba. Na ezt nézzétek, komoly. Ezeknél a fánkoknál nem kell tökéletességre törekedni, hiszen a farsang is ilyen bolondos, tudod? Na srácok, jelöltözünk kis fánkom, gyors, egyszerű. A dekoráció rád van bízva, fantáziádra, félig teszed be a csokiba, fehér csokival megcsurgatod, vagy csak simán megcsurgatod, vagy belemártod, lekvárral, amazzal tálalod, ez rajtad múlik. És egyébként a tésztája nagyon finom, nagyon jól sikerül, nagyon jól tudom ajánlani tényleg azoknak az embereknek, nem tudnak csinálni, de azt mondják az oldalban, vigyél farsangra valamit, ezt tudom ajánlani nektek. Sziasztok! Ha megosztod a videómat, azt nagyon szépen köszönöm, legyen szép hetetek, szép hétfőtök, sziasztok!